medve, a jóka, meg a nyúj. Egyszer volt, majdnem volt Eredetországon is túl, de még szivárvántjátok ott körülötte. Éppen öreg asszony, meg a nyúj. Basszus, hol tartottam? Itt tartottam. Akkor azt mondta a legény, a kis héne, hogy menjen a nyusziával együtt elment, a nyuszia olyan gyorsan bugyált, hogy még teljesen el is veszett a erdőben szegény nyúj. Olyan ment egy nagy csóka, javasztióka. Szia nyuszi, megehetjek? Ne, nyuszogta csomóan búsom. Akkor így támadt eléjük a nagy tuppantó tányéros talpú új medve, aki a király erdeje volt. Mondták a nyuszikának, lépjen be, nem harapjuk mi, és nem is akart beépni, azért mert tudta, hogy valami meg fogja kenni. Nem épett be, hanem meg esett szó. Úgy elment, hogy még el sem köszön, semmi sem csinált, hanem csak úgy elment, mint a zuhany.